Mónika, figyelj! Én gyorsan elmondom, amit mondani akarok. Azok a nagyszerű dolgok, amik az elmúlt 10 évben történtek velem, nélküled nem történtek volna meg. Te olyan voltál nekem, mint a testvérem. Igen, nekem is. Olyan vagy, mint a testvérem. Fogalmam sincs, mit csinálok majd nélküled. Te vagy a legjobb barátnőm. Mi?